Vigasztalni szól, nem kérek jeget. Persze, szabad, mondd, mi a neved? Hát én imádom ezt a témát. Nagyon sok mindenről szól, nem tudom, hogy hol kezdjem, na várjál, ott kezdtem, hogy egyrészt szerintem, amikor valaki bemegy ebbe a házasság, gyerek, anya szakaszba, akkor jó erkölcs szerint már nem flörtöl mással, és szerintem ez nem így van. Szerintem attól, hogy nő marad és flörtölni ér. Csak szerintem az a szabályozottságnak az igazi ereje, hogy meddig megy el. Hogy amikor vágyat érzek, akkor mondjuk flörtölök, és jön ez a szia, akkor nem, ne érezem azt a kényszert, hogy mindenképp bele kell mennem, mindenképp le kell csúsznom az olajos csúszdán, ugye, hanem egyszerűen csak ezt a vágyat én tudom tartalmazni, tehát hogy nem nagyobb a vágy, mint én, nem nő rajtam túl, élvezem, hogy kering belül, és jön, megy, és ettől én ilyen leszek, meg ilyen, de hogy nem tol engem aktusba már úgy bármilyen, hogy csinálni kell valamit, ami ugye régen volt, és szerintem ez is egy ilyen, ez egy nagyon, nagyon dögös érzés, nagyon jó érzés, hogy így van vonzerőm, van csáberőm, én ezt érzem, tudom, mindenek előtt van bennem vágy. És hát mondom, találkozok olyan emberekkel, akiknél ez felébred. És én akkor elképzeltem egy jelenetet, ami egy párbeszéd, de egy olyan párbeszéd, hogy végülis a férfinek a szavait nem halljuk, de pontosan tudjuk, hogy mit mond. Hát ez majd a dalból kiderül, ülnek a bárban, és akkor persze szabad, és mi a neved? Na, még egy, hogy megy szépen előre a történet, és kibontakozik egy jelenet, szóval szerintem nagyon filmért kiállt a dolog, remélem, hogy valaki majd egyszer megcsinálja, és remélem, hogy nem lesznek benne szavak, nem több, mint ebben a dalban. Tehát, hogy végül is az bontakozik a történetben, hogy van egy nagyon gyönyörű találkozás, de nem mennek el addig, ameddig ilyenkor szoktak klasszikus szeretői viszonyban, hanem csak ott van ez a, mint egy ilyen, nem tudom, van, táncolok gyakran olyat, hogy egy ilyen labdát meg kell tartani kettőnk között, és akkor vigyázni kell, hogy le ne essen. Tehát egy kicsit ilyen játék, hogy egy ilyen rengeteg figyelem, finomság, egy egymásra hangoltság van benne, és mégse durran ki a lufi. És ez olyan szép, és olyan gyönyörűen finoman erotikus, egy másképp erotikus, mint az olajos csúszdában a kamaszos szerelem. És nagyon sok minden van ebben, még gondolkodtam. Először egy ilyen népzenei motivumra próbáltam rárakni ezt az egészet, és mondtam a srácoknak, hogy ugyanazzal a motivummal így válaszolgassanak, attól függően, hogy szerintük mi a párbeszéd másik vége, egy másik része. És akkor aztán utána inkább konkrétumokat néztünk meg, vagy egy konkrét dallamvezetés, és akkor arra, hogy válaszolnak. Kicsit bejött a szó volt a Miles Davis-től, hogy ott is ilyen hasonló zenei eszközökkel dolgoznak a zenészek. Mégis nincs egy fix motivum, csak egy skála, és akkor azon belül így válaszolgatnak erre a kérdésre. És aztán belecsempésztem népzenei motivumokat mégiscsak, egy ilyen moldvai dallamot, vagy egy ilyen bolgárosnak hangzó dallamot. És vannak benne ilyen, tehát ahogy azt hiszem, hogy a flörtben a ritmus ez egy nagyon érdekes dolog, hogy milyen ritmusban adagolom a mondanom, vagy hogyan jönnek elő ezek a dolgok. Tehát így beszélget ugye a csaj arról, hogy hát igen, én is férni vagyok, látom, te is hűséges vagy, így te egy gyűrű, szép a kezed. És akkor így elidőzik. Ez, hogy egy ilyen tök más dolog így bejön, mert nem tudom, este van, mert puhulnak a fények, puhulnak az arcok, mindenki lágyabb, mindenkivel jön ez a
vágy. És én annyira örültem, hogy ezt úgy ki lehetett rakni. Tényleg a férjem így a függőágyban feküdve minden este így megnézte, hogy hol tartok, vagy én megmutogattam neki. Így mosolygott, röhögött. Egyébként zseniális csávó ő, mert szerintem mellettem lenni, meg élni, az egy hősies dolog. Egyszer azt mondta, de mentünk be Kapolcsra a fajodvarba, és mondta nem tudom, a Béla bácsi, az őr, hogy hát milyen szerelmes belém, egy magácska, és akkor mondom, Matyi, a Béla bácsi szerelmes belém, és a Matyi éppen cipelt egy zsákot, hogy nem ő az első, és nem is az utolsó, és akkor de én ezt szeretem, meg ezt lehet szépen csinálni, és nagyon őszintén, mert szerintem az nem igaz, amit én sokszor hallok történetekben, vagy tapasztalok, hogy elnyomjuk, és aztán utána akkor meglepő, jaj, egyszer csak kirobban. Tényleg jaj, érdekes, hogy kirobban, mikor évek óta azzal küzdünk, hogy elnyomjuk, és akkor egyszer csak kirobban. Hát semmi meglepetés. Még nem, szerintem az igazi feladat, számomra vár is, lélektani kérdés. Hogy tényleg tudom-e tartalmazni ezt a vágyat, mert én most elmondtam az elméletet, de hogy tényleg, amikor már szétrobbanok, és nem, hogy én a határaim itt vannak, és attól még ez így mehet, akár köztünk is, de nem vagyok egy kényszerpályán. Például a táncere nagyon jó voltam a helyzetben, hogy már így annyira felvittük az energiát, hogy jó, most foglaljuk egy hotelszobát, de nyilván nem fogok, mert nem ez érdekel, meg nem adom magam oda bárkinek, viszont elkezdtünk táncolni, és ugyanaz így benne volt, ez a gyönyörűség, ez a figyelem, ez a... Még azt is mondom, hogy valami olyan különleges minőségi közelség, ami szerintem ritka, mert valahogy ezt nem hagyjuk kibontakozni, ilyen egypályások ezek a flörtök, bár na, én nagyon szívesen mennék flört történeteket, tehát hogy nagyon, nagyon szívesen olvasnék ilyet, meg olvasok is. De nagyon hatott rám még egy film is ezzel kapcsolatban, tehát ami vége jelenet, hogy a csaj az azt mondja, hogy csókolj meg, és semmi több nincs. Ez egy gyönyörű francia film, egyébként szerintem Le Baiser a címe. Amikor csak ennyi, hogy egy motelszobában egy nő meg egy férfi beszélget, szinte végig csak ez a film. És elmeséli a nő, hogy a férjnél van, és a férjét egyszer valaki megcsalta, és mennyire sérült ebben. És hogy itt nagyon szépen fel van építve a két ember közt valami olyan, ilyen gyönyörű vágy, de hogy már a végén, már így, na, már mikor, már érjenek egymáshoz, csak egy lépés, négy szíven közelebb hozzá. És akkor azt mondja ő, hogy de csak egy csók, és nincs több semmi. És azt, végül is ezt onnan vettem azt a gondolatot, hogy lehet bizonyos dolgokat kicserélni, megosztani, és ennyi. És aztán meg elmenni az élménnyel, és megtartani ezt a vágyat belül. Én kívánom mindenkinek, hogy legyen ilyen élményben része.